Én már lecseréltem a hagyományos mosószert. És te? Szeretném megmutatni nektek, hogyan használjátok az okosmosás próbacsomagot. Meglátjátok, milyen egyszerű. Egy kisebb adag mosásához az illatszemek felét szórd be a dobba. Vagy akár az egész tasakkal, ha nagyobb adagot mosol. Most pakoljuk be a ruhákat. Már csak add hozzá a mosólapot, tedd be a ruhákra közvetlenül. Fél lap egy normál mosáshoz bőven elég, ha nagy adagot mosol, 8-9 kilót vagy többet, akkor kellhet egy egész lap. Bekapcsoljuk a gépet, gyors programot választunk, 1 óra és 40 fok is túl sok, elég egy rövidebb mosás, és 30 fok is tökéletes. És start! Próbáld ki 30 napos pénzvisszafizetési garanciával. Okosét.hu